Bocsánat. Tehát 5 betűs neveket keresünk, nem neveket, szavakat, tehát lehet név is, lehet város, lehet fogalom, lehet akármi, lehet bármi. Tessék nekem mondani valamit. 0691 33 55 35, és akkor várjuk az első megoldást. Itt az elején még érdemes nagyon gyorsan dolgozni, mert utána ez mind egyre nehezebb lesz ám. Na? Ki kapcsol gyorsan? Ki az, akinek úgy jár az agya, mint a motolla? Vagy mint a villám, maradjunk inkább abban, hogy jár az agya, mint a villám, és vág, mint a borotva, és már is tud nekünk mondani egy megfelelő szót, aminek a második betűje A, és 5 betűből áll. 25 000 forintért játszunk, hát na, valaki legyen már, aki játszik velem gyorsan. Haló, haló! Na még egyszer akkor 3, 2, 1 és 0. Na, tessék felocsúdni abból a döbbenetből, hogy most ezt így elkezdtük. Azért, akik... Ez az! Na, van azért legény a talpán. Haló, haló! Jó napot kívánok! Szép napot kívánok! Lábos a megoldás. Még egyszer? Lábos. Lábos. Óval írjuk, vagy alval írjuk? Óval. Óval. Lábos. Beírjuk a lábost, 25 000 forint. Köszönöm. A jutalmaért, gratulálok. Ezt így megmutatom. És most önök gondolkozzanak további szavakon, amikkel lehet majd pénzt nyerni, mi pedig lejátszuk a stúdiójátékot. Régi kedves vendégeket üdvözölhetek itt újra, mutatkozzatok be szépen. Macsi vagyok Siófokról, és szintén Siófokról, és akkor én azt szeretném, ha köszönnénk egy nagyot minden kedves rokonnak. szia Benci, szia Csilla, szia Csaba, és mindenkit puszilok. Na, rendben van, akkor most a minden rokon szeretete legyen veletek, ügyesen játszatok, hajrá! Köszönjük! Na? Uborka. Igen. A többi piros. Így van, nagyon jó, mehetünk tovább. Lisszabon. Így van. Nagyon ügyes, megyünk a következő játékra, ugye ezt már azért nagyon jól ismeritek, ezek pedig az összekevert szavaink, vagyis az anagramma. Ez pálinka. Ez nagyon testre szabott volt, hát ha ezt nem ismerted volna föl, egy nagy taps, mi lehet akkor ez még? Palack. Így igaz. Papír. Nagyon jó. És akkor 80 ponttal Emér mehet a döntőbe, Marcsi szurkoló oldalról, mi pedig kezdjük el. Sok szerencsét kívánok. Köszönöm. Nagyon jó, 50 000-ért megyünk tovább. Csot. Szuper, 100 000-ért. Menjünk. Netán. Nagyon jó, nagyon-nagyon ügyes. Mit csináljunk? Hát állj meg. Jól van, rendben van, biztos, ami biztos, 100 000 forint. Gratulálok, és örülök, hogy mégiscsak tudtunk azért egy jót játszani. És